Így néz ki egy Holter EKG készülék, amelyből idén két új darabot is be tudott szerezni a József András Kórház, a Hübner HKFT felajánlásának köszönhetően. A cég lassan 3 évtizede van jelen a városban, ahol jótékonysági tevékenységet is végez, mondta el a cég ügyvezető igazgatója. Mi elkötelezettnek érezzük magunkat, hogy hozzájáruljunk a József András Kórház eredményes működéséhez. Nagyon sok dolgozónk él a városban és a régiónkban, és ezzel a támogatással talán mi is hozzá tudunk járulni ahhoz, hogy amikor a munkavállalóink és családtagjaink számára szükséges lesz, akkor meg tudják kapni a megfelelő egészségügyi ellátást. Már korábban is volt két ilyen készüléke a kórháznak, de a gyakori használat miatt ezek tönkre mennek és pótlásuk elengedhetetlen, mondta el Szűcs Attila, a kórház főigazgatója. A Hübner felajánlásának köszönhetően most már 4 ilyen készüléke van a József András Kórháznak. Minél több ilyen eszköz áll a rendelkezésre, annál kevesebb időt kell várniuk a betegeknek. Nagyon örülünk minden felajánlásnak, hiszen az segíti a mindennapi munkánkat, segíti azt, hogy minél magasabb színvonalon lássuk el a betegeinket. Ugye most a Hübner Kft-vel, akikkel már évek óta együttműködünk, és ahogy el is hangzott, több felajánlással értek az utóbbi években intézményünk irányába, ismét érkezett egy ilyen felajánlás, és végig gondolva a helyzetet minden osztály és minden szakma tekintetében, úgy döntöttünk, hogy az idei évben ezt a kardiológiára használjuk fel. A főigazgató hozzátette, ez egy olyan speciális készülék, amellyel a beteg szívműködését folyamatosan tudják vizsgálni, nem csak a kórházi fekvőbeteg ellátásban, de a paciens otthonában is. A műszer lehetőséget ad arra, hogy ne csak egy rövid EKG szakaszon, hanem 24 órán keresztül kövessék a szívműködést, a szívritmus zavarokat, szívlassulásokat, szívgyorsulásokat, és ennek alapján pontosabban lehet kiválasztani a megfelelő terápiát. A szív- és érrendszeri megbetegedések a vezető halálokoknak számítanak Magyarországon, Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyében pedig valamivel az országos átlag feletti az esetszám, mondta el Kőszegi Zsolt, a kórház kardiológus főorvosa. Ez kevésbé az ellátás színvonala, mint inkább a megelőzés hiánya miatt alakul így. A területen az ellátási szervezés, és az egész országban is ez az infarktus ellátási hálózat, ez egyértelműen világviszonylatban megállja a helyét, mert azt jelenti, hogy a katéteres laborunk a 7 napján 24 órában tudja fogadni az akut infarktusos betegeket, és így az ér megnyitásával a ezen betegség halálozását a felmérések szerint körülbelül felére tudjuk csökkenteni, és a további életminőség is javul. Ilyen eljárásból évente közel 2000-et végzünk egyébként. A József András Kórházban a főorvos becslései szerint évente több mint 4000 fekvőbeteget kezelnek, az ambuláns esetszám éves szinten pedig jóval 10 000 felett lehet.